Sziasztok! Indul akkor a második hasizomépítő gyakorlatsorozat, a kihívás itt a Facebookon. Ugyanaz lesz, mint a múltkor, 5 percig csinálunk 5 gyakorlatot, mindegyiket 1-1 percig, és amellett, hogy a hasra koncentrálunk, a hasnak az izmaira, most 1-2 hátgyakorlatot is belecsempésztem. Amire kellene közbe figyelni, egyrészt, hogy precízen csináljuk a gyakorlatokat, másrészt ezt elősegíti szerintem, hogyha nem csak úgy emelgetjük a lábunkat, meg mozgatjuk a törzsünket, hanem megpróbálunk arra figyelni, hogy tulajdonképpen miért csinálunk, úgyhogy amire végig próbálunk koncentrálni, hogy ezeket az izmokat így összefele és befele húzzuk. Úgy is hívják ezeket a kórizmokat, hogy törzsizom, fűző, ezek így körbe ölelik a gerincet, na most mi ezt a kis befűzést próbáljuk izmokból elérni. Tehát végig befele és összehúzzuk az izmokat, a levegőt pedig úgy vesszük, mert hogy ide a hasunkban nem lehet, akkor mozognak ki tőle, hogy a has végig tartva van, és a tüdőnek a hátsó oldalsó részébe próbálunk lélegezni. Esetleg próbáld ki előtte, hogy nem ide veszed a levegőt, tedd rá a kezedet, hanem hát nem tudom mennyire látszik, de ide vettem. Tehát így a bordakosság távol tőle. Oké? Na, mielőtt belecsapunk, azelőtt bemelegítünk egy kicsit. Mégpedig úgy, hogy először is elnyújtózunk, megnyújtjuk a hátat, jövünk vissza, picit emeljük a mellkast, megint hátra megyünk, megnyújtjuk a hátat, visszajövünk, emeljük a mellkast, és utoljára hátra megyünk, előre megyünk, egy kis csípőkör, egyik irány, és aztán a másik irány. Azaz, jó. Leteszem a kezemet a vállam alá, térdem a csípőm alatt, belégzés és kilégzésre. Már most tudatosítom, hogy mit fogok majd csinálni. Azt fogom csinálni gyakorlatilag végig, hogy felhúzom a köldökömet. Úgyhogy most jó erősen felhúzzuk a köldökünket, és próbáljuk ezt a deréktáji gerincszakaszt domborítani. Aztán elnyújtjuk, és megpróbáljuk a lapocka között leengedni. Elnyújtjuk. Felhúz a köldök, kilégzés. Lapocka között leenged. Még egyszer köldök. És leenged a lapocka között. Azaz. Még egyszer leülünk a sarkunkra, és elvisszük a kezet az egyik irányba, megnyújtjuk az oldalunkat. Vissza. Másik irányba. Vissza. Oké. Aki ismételni akarja a gyakorlatokat, majd innen ismételje, és ezt a kis bemelegítő gyakorlatsort, ezt szerintem minden nap érdemes majd a kemény izmozás előtt megcsinálni. Szóval akkor kezdjük el. Első gyakorlat, kérem szépen. Ez itt 1 percenként sípol nekünk. Mehetsz. Jó, itt vagyunk térdelő támaszban. Figyelek arra, hogy egyenes legyen a gerincem. Belégzéssel eltolom messzire a jobb kezemet és a bal kezemet és a jobb lábamat, és kilégzéssel csak arra koncentrálok, hogy emeljem a köldökömet, addig, hogy összeér a könyök meg a tért. És belégzéssel megint eltolom. Kilégzéssel emel a köldök, összeér a térd és a könyök, és közben egyensúlyozok. Azaz, na most 3-at a másik irányba is, belégzés, és kilégzéssel köldök, a csípő nem billeg, összeérint, széttol, belégzés. Összeérint. Utolsó jön. Azaz. Jó. Egy megvan, megyünk a következőre. Majdnem ugyanez a helyzet. Térdelés, belégzés, kilégzéssel felszippantom a köldökömet, és tartom magamat. Mint egy ilyen kis bogár
bokár, vagy valami állatka, ami mindjárt elindul mászásba, és esetleg el is lehet indulni mászásba, hogyha úgy érzed, hogy a köldöködet közben nem engeded le, és a fenekedet pak-pak nem tolod ki az égbe. Jó, tehát itt vagyunk, nagyon szippantjuk a köldököt, tüdő hátsó oldalsó részével vesszük a levegőt, koncentrálunk a törzsizomfűzőre, na, elrontottam, picit előre, picit hátra, ha éppen olyanod van, de az is elég, hogyha itt tartod magad, és ha nehezíteni akarod, engedd lejjebb a térdedet. Tartjuk, még 10 másodperc. 4, 3, 2, 1, oké. Na jöhet a következő, alkartámasz, és most viszont feltoljuk a feneket az égbe, pak, így. Jó, szép hosszú egyenes gerinc, belégzés, kilégzéssel hátrébb lépek, előre tolom a mellkasomat, és ide leengedem magam. És tartom, ameddig bírom, ezen az 1 percen belül. Ha pihenek vissza, fáradok, visszalépek kicsit pihenni. Itt vagyok fönt. És megint leengedem, és tartom magam, tartom. Még 30 másodperc, és vissza lehet lépni, pihenni. És még egyszer leengedem magam, leengedem. És ezek a statikus gyakorlatok, ezek nem annyira látványosak, viszont rohadt nehezek, és nagyon erősen tónusba hozzák az izmokat. És elég nehéz közben beszélni. Tartjuk, visszalépünk. Na, még egy utolsó, még 4 másodperc van. Oké. Jó. Jöhet a következő. Megyünk oldalra. Na most ugyanez oldalról egy kis jó kis side plank. Megemelem magam, és visszateszem. Ez egy nagyon könnyített verzió, mert hajlítva van a térdem, úgyhogy kisebb súlyt kell emelgetni, amire megint nagyon koncentrálunk, az ez a törzsizom fűző, már megint húzom befele a köldökömet, már megint iszonyúan. Emel. És az utolsó 20 másodpercet azt meg fogjuk ott tartani. 2 váll egymás fölött, 2 csípő egymás fölött egy síkban. Na kérem szépen. 19 és 20, úgyhogy itt vagyunk. Vállamat nem engedem ide bele a fülembe, ilyen strandosan, hanem húzom lefele, és akár még a kezemet is megemelhetem, hogy nehezítsek rajta. Vagy például lehet beszélni, úgy is lehet nehezíteni rajta. 4, 3, 2, 1. Isteni, másik oldal. Itt vagyunk. Váll le, egy vonal, és emelem. Törzsizomfűző, levegő, puk-puk, itt pumpál. Tehát itt köldökömet húzom befelé, és ezzel az egészen itt az oldalsó hasizmokat erősítem. Emelés, mindig kilégzés van, mikor felemelkedek. És még 8 másodperc a tartásig. Azaz. És most megtartjuk, még jobban összehúzok mindent ide, összefele, befele, és akár megemelem a kezem oda föl. 4, 3, 2, 1. Oké. Jó. De még mielőtt hazamegyünk, illetve levegyünk a matracról, egy picit nyújtsuk meg a hátat. Azaz. Üljünk vissza. És nyújtsuk meg magunkat oldalra is. Vissza. Oldalra is. Vissza. Oké. Na, úgyhogy kicsibe kezdünk, holnap emeljük a téteket, és aki már most halálra akarja izzadni magát, azt csinálja meg még 2-3-szor, 5-ször, 10-szer. Holnap folytatjuk. Sziasztok!